Levi! Levike. A tiszteletet hogy nézd be? Jó gyerek, mint Bondi volt. Jó kis fiú, tényleg nagyon jó. Nem jó így. Nekem idegen, mert Hát akkor apja fia. tehát az ikrek azok... Bondit is ráültetted a Billire, hogy Ott ült egész nap, nem szállt onnan, szerep. fogácsászaggatott a segítő, és fel se borította. Nem, sosem. Eljártam, körbe raktam mindennel. Játék legyen körbe rajta, Akkor apja fia. Hát nem az én Hát Bandika ugyanez. idegrendszerem, nem. Hát most mondtad, hogy Bandika ugyanez. Maradj. De Levike az apja fia. Kérem, hogy Nem. Nem vannak az enyém. Nem Bandika, nem Bandika. Lüke, nagyon lüke. Nizát és Csavit. De van, aki hasonlít rád. Na úgy nagy a szállát. Üssed. Üsd Van, már. aki nagyon hasonlít. Csak hogy meglegyen a nyuga. Micsoda? Mondtad, hogy Bandika nem a te típusod, de mondom, van, aki hasonlít. Te mondta az Andor, de hát van, aki hasonlít rád. Igen. Itt van még egy nyugodt gyerek. Még egy nyugodt. Nagy Sándor. Mert te voltál ott a legnyugodt. Nem, sosem. De hogy Levi egy isteni, nézd meg, őt nem nyekek, hogy el van a saját vizet. Van egy pár száhaja. Ó, nézd már, mit csinál belőle. Hogy hívják azt a... Nem Piero, hanem az, amelyiknek ilyen csimbókokban van a haja. Rasta. Nem. Kozsó? Vagy a Nem, ilyen fehér a haja, és akkor nem van az a két lüke. Parasztruhába beöltöznek, és akkor így van a haja. Szőke kapitányra gondolsz, hogy a másikra? Igen, és tudod, Akkor az így a van másikra. De nem tudom a nevét, A mert nem másik. ismerek. Andor. Hogy? Csócsa mócsa. Az. Csócsa. Annyira nézed a gyereket, hogy hasra esel.